Jó. Itt a hatodik 200 000-ért. Kivel élt Odüsszeusz 7 évig hosszú bolyongása során? Szép Helénával, Kalipszó nimfával, Didó királynővel, vagy Andromakhéval? Ugye ezt úgy kell érteni tehát, hogy akkor, amikor már visszafele jött a trójai háborúból, akkor valahol megállt, szerintem kedve ellenére, mert hiszen ő ment volna haza az asszonyhoz, nagyon derék módon, de 7 évig valakivel mégiscsak együtt élt. Igen, ez a 10 év bolyongásból azért elég hosszú idő. Úgy van. Szép Helénával biztos, hogy nem. Mert ő, mit tudunk róla? Hát ő inkább a háború kirobbanásánál játszott. Hát ő benn volt a trójai vágban, ugye? Persze. Hát ő mindenképpen nem vele jött haza, ugye? Nem vele jött haza, igen. Hát nimfákkal találkozott ütközben, az biztos. Igen. És jókat kalipszózott velük. És egy nimfával élni 7 évig, azt kibírja egy férfi ember? Nehezen, de hát mivel nem önszántából tette ezt. Igen. Ráadásul Odüsszeusz ugye egy rendkívül felkészült, jó karban lévő férfiú volt. Most persze Sunyin Kalipszóra és az ő mániájára utalok. Hát szerintem kérdezzük meg a közönséget. Kérdezzük meg. Na, kedves közönség, most segítsenek a tanár úrnak. Nézzük, kivel élt Odüsszeusz 7 évig hosszú bolyongása során, válasszanak egy betűt. Most! Vannak, akik azt mondják, hogy egy nimfával, akinek mániája van, lehet 7 évig együtt élni. Igen, hát ez elég egyértelműnek tűnik. Igen. Ez alapján a 60%. Gyerünk be! Úgyhogy jelöljük meg. Jelöljük meg, persze. Ugye, mert a Didó mellett, jelöljük meg, közben azért én beszélek, hogy a Didó mellett tudunk egy nevet mondani. Didó és Éneász. Ugye, Éneász az egy másik, nem nagyon, már kicsit hát másik történet. Úgy van. Andromaché az Hektor felesége volt Trójában. Tehát, jó akkor, gratulálok! Jó csapat! Jó csapat! Itt a 7. 300 000-ért. Ki játsza a főszerepet Martin Scorsese New York bandái című filmjében? Robert De Niro, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt vagy Al Pacino? Hát sajnos a filmet valószínűleg nem láttam. Pedig ez egy nagyon ismerős film, igen. Csak... Igen, és nem is olyan régi. Most ilyen témájú filmre én Robert De Nirot vagy Al Pacinót tudom elképzelni. A Scorsese miatt? Hát amiatt is, mert meg talán jó olaszos nevük van, vagy mert bandafilm, ugye? Amiatt is, de inkább a bandafilm miatt. Bár itt Leonardo DiCaprio-nak is egy kicsit olaszos a neve. De kétségtelen, Robert De Nirot, Al Pacinót is láttuk már. Igen, de ők nem, vagy ő nem szokott ilyen jellegű filmbe talán szerepelni. Hát, meglepő is lenne. Tőle. Brad Pitt mondjuk nagyon sokféle
szerepet formált már meg. Nem beszélve a Trójáról, ugye? Így van, most a legújabb, igen. Most nem is olyan régen. No, tanár úr, van még egy segítsége, van 200 000 forintja, és van-e tipje? Jelöljük meg Robert De Nirót az át. És azt miért? Valami azt csúgja. Hát sajnos csak az, igen. Pedig azért követem az elmúlt évek filmjeit, úgy azért, ha nem is látom őket. De ha gondolja? Nem, szóval nekem ez a leggyanúsabb Robert De Niro áll. Hát kérem szépen, sokat cikkeztek erről, és én úgy emlékszem, hogy Robert De Niro volt az, akinek az egészségével kapcsolatban riasztó híreket hallottunk, meg aztán megnyugtató. Igen, emlékszem. Nézzük, hogy ez alatt filmezett-e. Lehet, hogy igen, de a Leonardo DiCaprio, ez a szereposztásban éppen az érdekes. Gratulálunk! Az önnyereménye egy 100 000 forint értékű Raiffeisen bankkártya.